Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Március 19-e egy portálnap. Amikor kinyílik egy égi kapu a plejádok felé. Ez egy finom energiamező. Itt van gyógyító hatás, vannak lehetőségek, hiszen kinyílik egy kapu a spirituális terület felé. Ezen az estén tartok egy szertartást, ami este 11 órakor kezdődik. E-mailen keresztül jelentkezhetsz erre a szertartásra. Az energiai egyensúly az 4000 forint. Hogy miről van szó ezen a napon, ennél a szertartásnál, erről beszámolok most itt ezen a felvételen. Az, hogy mikor van egy ilyen égi kapu nyitása, ezt a maják számították ki. A forrás tehát a maja kalender. Ez a maja naptár megjelenik a Facebook oldalamon naponta, és ezt megtalálod Dendera Susanna Medici néven. Ott beszámolok naponta a maja kalendáriumról. Tehát ezeknél a portál napoknál a forrás, ez a maja naptár. Ebben a maja naptárban vannak hullámok, vagy rezgések. Ez olyan, mint nálunk a hét, de a majáknál ez 13 napig tart. A majáknál a 13-as szám az egy misztikus szám, azon kívül ők úgy gondolták, hogy ez a 13-as szám szerencsét hoz. Március 19-én van ez az aktuális portál nap, és ez a nap a 9-es hullámban van. Ez a 9-es hullám tegnap indult, és eltart március 30-áig. Ez alatt az idő alatt észrevesszük azt, hogy hol vannak akadályok, nehézségek, és ezeket oldjuk meg. Március 19-e az a második nap ebben a 9-es hullámban. És ezen a napon fontos a kapcsolat, hogy keressük a kapcsolatot másokkal. Ez lehet a családban, ez lehet barátság vagy párkapcsolat. Ez a nap kihat szerződésekre is, hiszen most előnyös egy szerződést aláírni. Azt is jelentheti ez a nap, hogy vannak terveink, ötleteink, és most megvan a lehetőség arra, hogy indítsunk, hogy ezt megvalósítsuk. Lehet, hogy még vannak akadályok, de ennek ellenére elkezdhetjük azt, amit eddig terveztünk. Ebben a maja naptárban mindig vannak szimbólumok is. Március 19-én Kimi uralkodik. Kimi lefordítva egy hidat jelent, ami a képen is látható. Ez a híd jelentheti egyrészt azt, hogy megvan a híd, megvan ez a kapcsolat az égi hatalommal. Nemrég beszámoltam az egyik videóban arról, hogy különösen este, mielőtt elalszom, vagy reggel, miután felébredtem, mindig a Jóistenre gondolok. Ez is olyan, mint egy híd. Megvan a kapcsolat, és érzem a megnyugtató hatását. Ott érzem a jó Istent a közelemben. És ez annyira jót tesz számomra ez a hit, és megtanított sok mindenre. Például arra,
hogy felfedezzem a földünkön az isteni energiát, a teremtést. Mert ha odafigyelünk a természetre, az erdőre, vagy a virágokra, vagy az állatokra így körülöttünk, hogy minden annyira tökéletes. Ez működik, és minden annyira szép, gyönyörű, hogy szinte egy csoda történik a földünkön. Ez a csoda itt van, körülöttünk. De azért lássuk a tényeket is. A szereteten, az isteni energián kívül van más hatalom is, akik rombolják a világot, vagy rosszat akarnak. Ezt is észre kell venni, tehát nem egy álom világban élünk, de teremtsük meg, amennyire lehet ezt az álom világot körülöttünk. Kerüljük el azokat a helyzeteket, vagy azokat az embereket, akik rosszat akarnak. Nem kell velük foglalkozni. Csupán odafigyelni, észrevenni és elkerülni. És azonnal visszalépni a saját energiánkhoz, a környezetünkhöz, ehhez az isteni energiához. Nem szabad senkinek rosszat kívánni, mert ebben a pillanatban akkor áttérünk a gonosz emberek köréhez. Tehát maradjunk ebben a szeretetben, ebben a bizalomban, és legyen meg ez a híd köztünk és a jó Isten között, vagy az isteni hatalom között. Persze az angyalok mind ide tartoznak. Tehát legyen meg ez a kapcsolat. Amit ez a híd még jelent, azon kívül, hogy megvan a kapcsolat az isteni energiával, a szeretettel, én úgy gondolom, hogy ez olyan, mint egy hálózat, hogy akkor megvan a kapcsolat a jó emberekkel is. Amit a híd még jelent, ez egy átmeneti időszak, hiszen az egyik partot elhagytuk, és útban vagyunk az új parthoz. Az lehet, hogy ez az új part már látható, hiszen vannak konkrét célok, tudjuk azt, hogy hova vezet ez a híd, hova vezet ez az út, de néha benne vagyunk egy olyan helyzetben, amikor valamit lezártunk, tudjuk, hogy lesznek változások, de nem látjuk, hogy mi fog következni. Ilyen esetben vannak félelmek, bizonytalanságok, és ez a hit azt mutatja, hogy legyen meg a hit, legyen meg a bizalom, a jó Isten oda vezet bennünket, ami fontos számunkra, ami jó nekünk. Ez lehet egy munkahelyi változás, ez lehet egy költözködés, ez lehet egy új párkapcsolat, vagy baráti kör. Legyen meg ez a bizalom, hogy oda fogunk érkezni az új partra, és az, ami fontos számunkra, ahol mi jól érezzük magunkat. Tehát megbízunk abban, hogy a jó Isten segít nekünk, és elvezet bennünket ezen az úton, átvisz bennünket a hídon az egyik partról a másikra. Ami a szertartást illeti, a téma, a gyógyító erő, hogy áttegyük magunkat a félelmeken, bizonytalanságokon, hogy legyen egy lehetőség a spirituális területen, például a hivatásunkat élni, hogy kinyíljon ez az égi kapu, hogy legyenek jó kapcsolatok, szerződések, és hogy legyen meg a segítség,
hogy az egyik partról áttérjünk a másik partra, akkor is, ha ez egy átmeneti időszak, hogy elérjük az új partot, a céljainkat. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba, és meglátogathatsz a Facebook oldalon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!